megy a gőzös Batidára, a batidai birtokára. Előre Mámos János, hátul meg a Kismészáros. Megy a gőzös Batidára, a batidai birtokára. Előre Mámos Krishna, ki a gőzös leállítja. Eladó megy asszony! Megy a gőzös Batidára, a batidai birtokára. Előül a Mámos János, hátul meg a Kismészáros. Megy a gőzös Batidára, a batidai birtokára. Előül a Tibusz Krista, ki a gőzöst leállítsa.